Mondja valami? Jó, akkor Hallatszik. itt vagyok. És akkor ez egy teszt arra, hogy a hangom mennyire hallatszik, és hogy mit változtassunk. Ha leírnátok, hogy hogyan halljátok a hangomat, jó-e a hangerősség, Hát milyen erős, vagy milyen zaj van hátul? arra lennénk kíváncsi, hogy mennyire halljátok például a madarakat károgni. Persze most csönd van, a madár se csicsereg, Az a jó. az előadó is csöndben maradt. Nem is baj. Amint látjátok, alig van itt valaki. Nyáron ez dugig szokott lenni. Igaz, hogy most szeptember van, iskola elkezdődött, úgyhogy valószínű, hogy Szabi sok visszaért. a helyi. Szabi visszaért. Szia, Szabi! Gondolom, amikor te itt voltál, akkor rengetegen voltak, ahhoz képest itt most senki nincsen. Aztán lehet, hogy egy pár óra múlva többen lesznek, amikor ebédidő lesz, mert általában itt szoktak ebédelni az emberek. Mondom, szeptember 9-e van, reggel, illetve délelőtt, 10 óra 30 körül, és olyan 27 fok van, úgyhogy nem panaszkodhatunk. Ha minden igaz, akkor 2 óra múlva indulunk egy buszozásra, és akkor megnézzük megint a gantryt. Csak akkor szólal meg, amikor én beszélek. Igen, na, most én beszélek. Húzzál benne egy Majd mindjárt. Na, szóval ahogy láttátok, a Kennedy Space bejáratánál most egy zöld, nagy LED screen van, de még mindig dolgoznak rajta, hogy láttuk, még körülötte sárga pólóba azok még munkások, úgyhogy majd jövünk mi még vissza remélhetőleg. Azt mondja Gergő, adjatok már enni annak a madárnak, reklamál. Úgy látszik, a Gergő ért a madarak nyelvén is. Köszönjük a fordítást. Jó, akkor kapaszkodjatok, mert akkor elviszlek titeket egy körre. Jó, akkor elindulunk. Elindulunk már is. Megy még a stream, különben nézzél el néha, mert Megy még a stream, igen. olyan 6 dolog, amit most kitaláltunk, Igen. ilyet még senki ebben az életben Igen, nem ezt én találtam ki, úgyhogy az Akkor mindig induljál kétséges. Jó, akkor induljunk el erre. Gyertek utánam. Ja. Aha, jó, semmi gond. Oké, megyünk. Jó, akkor elindulunk. És akkor szerintem ez már sokatoknak ismerős lesz. Ide visszamegyünk. Ide megyünk a Kennedy Space Center bejáratához. Elviszlek titeket ide. És nem kell megijedni, nagy a csomag a vállamon, de abszolút nem nehéz. Akkor ez kinek ismerős? Még mindig itt állnak a rakéták. Oké, menjünk egy kicsit elrébb, és akkor ugye ez a Rocket Garden. Tehát akkor ez a Rocket Garden. Gyertek utánam egy kicsit. Megmutatom ezt a nagy kedvencemet. Oké, ezt is először megmutatom. Csak a méretek miatt.
hogy ez milyen picike. Jó, akkor csak kukucskázzunk be oda egy picit. Vagy bemenjek? Ezt nézzétek meg, hát ha beférek. Ide bemegyünk. Bemész, az beszorulsz. Bemegyünk. Ilyen bátor legyen valaki. Látod? Sziasztok! Várjál, nem is tudom, hogy ez látszik-e. Majd mindjárt megnézzük, hogy látszik-e. Várjál. Azt mondja a Szabi, hogy tökéletes a kép meg a hang. Köszönjük szépen, Szabi, a visszajelzést. Igen, látnak, jó vagyok, jó vagyok, igen. Jól éltem. Ha valaki még ide szeretne jönni, akkor bőven van hely. Persze, hogy ne. Úgyhogy, na, akkor jövök kifelé. Így. Kati kimász. Itt vagyok. Jó, akkor menjünk tovább. Ide. Azért nézd meg, mi van És- írva néha, hogy mit látnak, jó? Azt mondja a Szabi, hogy nagyon jó a kép és a hang. Persze, Jön, az, szerencsénk van. és az időjárás is nagyon kedvez ma is nekünk. Jó, tehát itt van az a hely, ahova majd 12:30-ra itteni idő szerint el fogunk jönni, és itt fogunk felszállni a buszra. Jó, akkor jövünk erre. Ez még most is gyönyörű, hatalmas. Ja. Ez Igen. egy kis motor. Ide, Igen, ezt akartam megmutatni nektek, És Apollót. a méreteket megnézni. Igen, itt vagyok. Saturn 5-nak a motorja, igen, igen. Azért ilyet összehozni, nagyon jó, és nézzétek a méreteket megint. Bár igaz, hogy én nem vagyok egy óriás, de akkor is lehet látni a méreteket. Úgyhogy azért gratulálunk a mérnököknek. Nem kis munka ezt összehozni. Jó, akkor megyünk tovább. Gyertek utánam. Elindulunk. Megnézzük ezt a másikat. Ez már itt egy kicsivel nagyobb. Ide már esetleg 10 is beférnénk? Jó, nem. Másik kapszula, nem tudom meg. Nem. Igen, mindjárt megnézzük, hogy ez melyik kapszula. Ó, itt 3-an. Jó, akkor még 2 ide föl tudok hozni. Jó, itt van ez az Apollo. Igen, sok hely ebbe sincsen, de ez már nagyobb, mint a másik volt. De ez csak makap, azt tudod? Igen, igen, Csak igen, mutatja, igen. mekkora Igen, hely ez van, csak nem mutatja, ez van. pontosan ez csak mutatja, igen, hogy mekkora hely van. Jó, tehát ide 3-an is Most beférünk. bőven befértek. Igen, ez körülbelül duplája a másiknak, dupla hely van benne. Ebbe is beülhetek, ha meg akarjátok nézni, Persze. csak viszonyításnak. Úgyhogy ide beülünk. Gyertek utánam. Jönni. Bőven van hely, valaki elfekszel. Igen, el is tudok feküdni. Jönni. Igen. Gyönyörű. Mit mondják? Igen. Erre születtél. Igen, ugye? Úgyhogy még másik 2 jöhet, és akkor itt lehet mozizni. Van még streamkülön, mert néha nézzél. Igen, a biztonság kedvéért nem nyúlok semmihez. Na, kijövök. Na, nézzük. Így. Azt hiszem, egy Jó, rövidebb lencsét kell majd hozni. igen, jó. Akkor megyünk tovább. Na, nézzük. 2 fajta busz járat van. Egyik a rövid,
a másik pedig egy kicsit hosszabb. Igen, akkor biztos látjátok, hogy mi ez itt. Ide beállunk az árnyékba Gáborral, és akkor hagylak egy kicsit titeket nézelődni. Ezt szerintem sose lehet megunni. Jó, megnézzük, hogy mennyire tudjuk mutatni. Atlantis, és megint csak ugye a méretek. Az Atlantisnak Mármint, igen. az első fokozata. Igen, úgy gondoltam, az Atlantis első fokozata. De hogy a méreteket lássátok, hatalmas. Ha nem tudom mennyire jön ki itt a streamen, hogy lehet-e látni. Érdekesen nincs itt senki. Ja. Akkor Menjünk a megyünk stream tovább. Megy a stream, igen, nagyon jó vagyunk. Jó, akkor sétáljunk még, van még kb. Egy óránk a mi buszjáratunkig. Jó, akkor menjünk ide a lábához, megnézni, hogy itt is van-e, mert ugye egy kicsit takar minden. Látni mekkora? Hát azt is igen, meg hogy a stream megye így, hogy végül is itt vagyok. Igen, tehát itt vagyok, és simán aláférek, úgyhogy láthatjátok a méreteket. Nagyon érdekes. Hatalmas. Jó, akkor ahogy látom, még mindig megy a stream. Jó, körbejárom. Sajnos ide se tudunk bejönni kamerával szerintem, mert itt is szólnának. Ugye gondolom, ez mindenkinek ismerős ez a kép. Atlantis-szal. Jó, akkor ahogy látom, még mindig van térerő, még mindig tudunk streamelni. Igen. Ez azt kérdezi, a 39-esnél van-e, vagy nem a Gentrynél? Igen, majd nagyon szép idő van. Most már szerintem olyan 30 fok körül lehet. Akartam mondani, hogy inkább az árnyék fele húzunk, nem? Igen, azt akarom. Csak itt viszont meg hangos lesz a busz. Menjünk az árnyékba. Keressünk árnyékot. Nézzük meg még ezt a gömböt, aztán mehetünk arra. Csak a buszok hangosak. Igen. Itt van, tessék. Granit. Nem tudom, mennyire látszik. Csak nehogy aztán elguruljon, aztán nekem kell futni utána. Na mindjárt. Ha eltűnök, akkor megveszed. Akkor mindjárt eltöröm, hogy legyen egy a nappalinkban. Hát nem tudom, hogy én forgatom meg, vagy magától forog. Ja igen, mert most már... Na nézzük, ha fölfelé. Aha. Hú, ez aztán jó kis torna. Igen. Ja igen, a csillagok. Csillagokat kicsit megkeverem az égen, úgyhogy este, ha kinéztek, akkor ha nem azt látjátok, amit szoktatok, akkor én kicsit megkevertem őket. Jó. Na, megyünk, akkor nézzünk árnyékot. Arra nem tudunk menni, mert ott le van zárva. Csak reggel 9-től délután 5-ig van nyitva a Kennedy Space Center.
Megállhatunk itt az árnyékba, esetleg ide a madarak nem fognak jönni, mert ez nem olyan. Csak gondolod, hogy a madarak nem fognak ide jönni. Na nézzük. Általában nagyon párás szokott lenni a levegő. Azt hiszem ez az asztal száraz, maga az asztal. Ja, az asztal száraz. Úgyhogy itt vagyunk. És akkor megnézzük, hogy még mindig megy a stream. Igen, még mindig megy. A Persze, hogy székre. megvehetsz. Jó. Jaj, kicsit. A térdelet is, ha akarsz, de az nem olyan kényelmes. Nem. Jó. Akkor leültem ide. És akkor nem sok embert láttok mögöttünk, ugyanis Senkit. alig vannak. Hála Istennek. Úgyhogy ennek örülünk, mert legalább ki tudjuk próbálni 100%-osan, hogy mi működik, mi nem, hol vannak a hibák, min kell változtatni. Hát a hibákat lehet nem tudjuk most megcsinálni, de ilyet még nem csináltunk, úgyhogy ez az első teszt. Oké, azt mondják, hogy azt megnéznénk, hogy Starlink-kel a kézben mászkáltok. Azt én is. Tudod, mekkora a Starlink kiskoma? Majd jössz és hozod nekem, és akkor megmutatjuk Tudják ők, hogy mindenkinek. mekkora. Jó, azt mondja a Szabi, hogy Space Junkie. Hajrá, Space Junkie! Szerintem a Space Junk is pólót akar. Azt mondja, annyira jó, hogy kint egy ilyen szuper kontaktbarátság. Köszönjük nektek nagyon szívesen, és mi még jobban örülünk, hogy ezt tudjuk nektek mutatni magyarul. Úgyhogy ez nekünk is nagy élmény egyébként, ez a sok Főleg rakétaindítás, főleg nekem, igen, mert én rágtam a Gábor fülét, hogy én menni akarok, és látni akarom saját szemmel. Falcon 9-t akartok látni? Oké, indulunk, kapaszkodjatok. Még már valaki vissza is válaszol? Nem, csak gondolom majd azt írják, hogy igen. Akkor erre megyünk, és akkor nem megyünk be az emberek közé nagyon. Jó. Jaj, hadd integessek neki. Tudom, hogy a Szabék is annak idején fényképet csináltak, nincs ott senki. Hát, ha oda tudok állni mellé. Na nézzük. Jó melege lehet neki, de hát ez van, ezt ide lerakom. Érni, és akkor ide állok. Hello! Hi. Hello! Itt vagyunk, igen. How are you? Good? Good. Yeah, thank you. Jó. Jó, akkor most megyünk tovább. Látjátok, hova el nem viszlek titeket? Na gyertek akkor utána. A múltkor, amikor itt voltunk, akkor szegény a napon kellett, hogy álljon, de gondolom cserélik őket minden pár percben. Jó, akkor az IMAX itt van, tőlünk jobbra. Oda most nem fogunk bemenni, hanem ide tovább jövünk. Itt van ez a kék épület. Remélhetőleg nem sokan vannak megnézni a Falcon 9-t, de ha igen, akkor tovább megyünk. Jó, na nézzük. Felhős az ég, kicsit fúj a szél. Mikrofonban mekkora szélzaj van? Arra kérnénk visszajelzést, hogy mennyire halljátok a szelet. Na megnézzük, hogy ide beengednek-e minket kamerával. Jó lenne, még van egy pár percünk a busz indulásáig. Jó, megpróbálunk bemenni? Jó. Ez a bejárat. Na nézzük. Kíváncsi, hogy meg fogunk összevenni. Igen.
Írjátok meg, hogy még mindig hallotok-e, vagy pedig megszakad a kapcsolat. Jó, még mindig megy, akkor a szélzaját nem hallottátok, az jó hír. Jó, akkor nézzük meg, hogy a stream még mindig működik-e itt. Légy szíves, írjátok meg, hogy láttok-e még minket. Wow, ekkor este indult volna, de azt elhalasztották. Kimóban most van. És tehát 7 óra 51 helyett éjjel 11 óra 12 perckor indították, és ezt nagyon sokan nem várták meg, úgyhogy ez a magyar házaspár is azt mondta, hogy hát ők azt már nem tudták megvárni, úgyhogy inkább visszamentek a saját szállodájukba. Még látszol is a képben, milyen ügyes vagy. És akkor, ugye? Megy ez nekem. Mondom, beszélni szeretek, úgyhogy amíg van, aki hallgat engem, én beszélek. Mondjuk magamban is szoktam beszélni. Igen, ezt tudjuk. Igen. Na, úgyhogy ez van, itt a víz. Nézd is téged valaki különben? Nem hiszem. Most vacsoraidő van otthon, úgyhogy vacsorázatok, én meg kávézok. Nagyon finom. Ez a mocca frappuccino. Ez ilyen kásás. Na hát remélem mindenki jól van otthon. És nagyon örülök, hogy nem tűz a nap. Még mindig alig vannak, ahhoz képest, hogy mindjárt dél van itt. De hát így a jó. Ha valaki hall és visszaírná, csak az, hogy hey, örülnék neki, de ha nem, akkor is tovább beszélek. Úgyhogy, na, még van körülbelül egy 15-20 percünk. Na mindegy, ez nagyon meleg. Hát Szóval nagyon melegek lettek a modemek. Nem lehet bent, most kitettem 2 modem oda, majd ezt visszarakom, nagyon-nagyon meleg volt. Jó, nem akkor is itt... hogy ennyire meg fog melegedni. Aha. Akkor itt várunk. De van erre megoldás, csak ugye mi ezt nem erre találtuk ki. Hát azért tesztelünk, hogy tanuljunk, és segítsünk magunkon. Na, valaki kávét? Mondom, szívesen megosztom. Ez a legkisebb méretű, meg a legfinomabb. Még ma elmennek. Jó néz ki a jeges fagyi. És tudod milyen finom? Nem csak jó néz ki, hanem nagyon finom. Köszönöm szépen, Gergő. Úgyhogy megemlítelek még egyszer innen a Kennedy Space Center. Köszönöm szépen, Gergő. Jó, hát végig az a lényeg, hogy ilyen forrón is még mindig látnak engem, és hallanak engem. Úgyhogy jó, tehát akkor még van körülbelül egy olyan, hát most itt helyidő szerint 11 óra 47 van délelőtt, és a mi buszunk az 12 óra 30-kor indul, úgyhogy még van időnk, de a buszon valószínű, hogy nem tudunk streamelni, de ahogy odaérünk a Gantrybe, ott, ahol a Szabiék is voltak, és ahonnan néztük volna ma reggel az Atlasz indítás, és ahonnan fogjuk remélhetőleg nézni az indítást holnap reggel, oda megyünk most, megmutatjuk nektek, hogy a rakéta már ott áll. Ha működik. De ott áll mindenféleképp, nem a rakéta? Hát, azt nem ha van vitték vétel, vissza. csak Ja, ha van vétel, igen. Ne Ja, ígérj meg olyanokat, amit nem tudom én megcsinálni. a rakétát Ja. mondtam, hogy az biztos, hogy ott áll, ugyanis még nem érkezett meg hír arról, hogy megint visszavitték volna, mint a múlt héten, amikor a legrosszabb hurikánt esetben várták. lefényképezzük. Igen, ilyen fényképet azt Hoztál nekem fogunk vizet? küldeni. Hoztam neked Nézd, nem vizet. felejtette a Kati rólam. Csoda. Bizony, bizony. Köszönöm szépen. Nagyon szívesen.
nem is tudom, mikor ittam utoljára ilyen kávét. Szerintem kb. Egy éve. Nem szoktam a Starbucksba járni, de mondom, itt most a Kennedy Space Centerben, ez vagy egy új, vagy egy felújított, már nem tudom, nem követtem, mert nem szoktam itt inni, enni. Úgyhogy, és általában rengetegen vannak, úgyhogy nagyon-nagyon hosszú sorok szoktak állni. Küldjen nekik virtuális kávét. Igen, mondom, én nagyon jó szívű vagyok, én nagyon szívesen megosztom ezt bárkivel. Egyébként egy-egy ilyen rakéta indítás nagyon-nagyon hangulatos szokott lenni, mert ugye az a jó, hogy mindenki ezért jön ide. Mondjuk hajnalban, amikor volt a Crew 7-es indítás, mindenki ugyanarról beszél, mindenki ugyanarra az egy miatt izgul, és nagyon örülök, hogy sok mindent meg tudunk nektek mutatni belőle. Úgyhogy mondom, a múlt héten, amikor itt voltunk, a Starlink indítást néztük ugye a szálloda tetejéről, és hát ott volt valaki Hollandiából, nagyon barátságos mindenki, egyik nap egy holland hapsival beszélgettünk, a másnap egy Franciaországból érkezővel, tegnap is voltak ott, de hát ha látnátok, hogy mennyire idős emberek is jönnek és nézni akarják, nagyon fantasztikus a hangulat, és mindig nagyon sokan vannak, és tegnap is, amikor elindult a Starlink, nem tudom mennyire lehetett hallani, de újongás helyett szinte totál csend volt. Mindenkinek leesett az álla szó szerint, hogy wow, ez gyönyörű. Gyönyörű, sötét volt, és akkor ahogy rózsaszín, narancsárga lesz minden, hát ez gyönyörű. Na, nem, lila nem, az biztos, hogy nem. Nem, a narancsárga volt. Úgyhogy gyönyörű. És hát ahhoz képest, hogy csak mennyi, max. 2 percig látható maga ugye a rakéta, ahhoz képest 8-9 órával előbb ott lenni és várni rá. Szerintem most több mint 10 percünk lesz, mert ilyenkor fölmész, és aztán a következő, vagy a buszokkal megmész, amikor... Össze kell pakolni mindent, be kell dugni, el kell nyitani, föl kell menni, a streametek kell, a laptopot ki kell húzni, tehát mondjuk 10-15 perc, mert elindulsz minimum. Igen. De inkább hosszabb. Jó, hát meglátjuk, mit tudunk csinálni, ha tudjuk, akkor csak, ha nem, akkor nem. Egyáltalán vétel? Igen, azért jöttünk ma, így, hogy holnapra rakták át az Atlaszt, hogy körül tudjunk nézni, meg tudjuk nézni, hogy milyen a mert onnan még nem csinálunk semmit vétel. Soha. Igen, onnan még nem vettünk föl, amikor július 1-én voltunk itt, hát az Euclid indításnál, akkor az telefonról történt. Igen, teljesen más volt. És elég rossz volt és a vétellel is igen gond volt, térerővel, úgyhogy most teljes felkészültségben megnézzük, hogy most annyi a különbség, hogy nem egy szolgáltatóval jöttünk, hanem 3-mal. Igen, a július 1-én igen, egy szolgáltató, internetszolgáltatót használtunk, most 3-ban. Hát, ha valamelyik működik. Abban reménykedünk, hogy valamelyik működni fog ott. Most minden 3 működik, úgyhogy lehűltek a modemek. Igen, csak az jó. Volt a gond, itt a hőmérséklet. Persze benne van egy fekete hátizsákban, lecipzározva, kinn a napon sétálok. Igen, ez mondjuk várható volt, csak... Akkor erre is megoldást kell találnunk. Hát, hogy hozunk egy olyan hátizsákot, ami ilyen hálós az egész. Mert kíváncsi leszek, mit szólnak a bejáratnál. Jó, akkor ezen is dolgozunk. Hát most már vannak egy páran, de közel se annyian, mint szoktak hát mondjuk lenni. a kávézónál aztán van rengeteg ember. Ja, most meg is sokan vannak a kávézóban, nézd már. Amikor voltam, akkor csak egy valaki volt előttem. Azért látom már olyan hogy annyi ember van itt, hogy ihaj. Most már igen, egyre több ember van. Sok ember issza Sok ember issza a drága kávét. Drága kávét, ja. És akkor most már...
nem volt semmi gond a vétel igazából. Benne az épületekben le vannak árnyékolva, de ezt tudtuk. Igen, legalább azt is működik, kipróbáltuk. Direkt vannak leárnyékolva különben. Igen, direkt vannak leárnyékolva? Egyszer szó volt róla. Igen. Valami, hogy árnyékolják az épületeket, ezért ott benne nem nagyon lehet ilyet csinálni, csak fölvenni. Ja, és most már van nekünk éves jegyünk, úgyhogy most már annyiszor jövünk, amennyiszer tudunk. Nem szégyellünk. Igen. Mert ahogy a Gábor szokta mondani, valakinek dolgoznia is kell. De hát most már akkor ez idáig hány indítást láttunk? Akkor tegnapi volt a 4. Itt igen. Tegnap, nem, a múltkor láttunk 3, 4, 5. 5. Oké, idáig 5 indítást láttunk. Július 1-én láttunk 1-et, aztán a Cruise 7-t, aztán láttunk egy pár Starlinket. Úgyhogy panaszra nem lehet okunk, meg nektek se. De még lesz több, ha bírjuk erővel, szusszal, meg pénzzel. Iszogassad a kávét. Oké, iszogatom, mert aztán mindjárt indulunk. Egy héttel ezelőtt, illetve augusztus 22-én autóval indultunk el. Chicago egyik külvárosában lakunk, onnan eljöttünk ide. Az első nap vezettünk olyan 11-12 órát, meg se kottyant. Akkor kicsit megálltunk aludni, másnap tovább jöttünk. Persze akkor a hurikán miatt elhalasztották az Atlas indítást, úgyhogy múlt hét pénteken indultunk el haza, szombatra értünk haza, szeptember 2-án, és akkor utána kedden kaptuk az e-mailt. Az Atlas indul most szombaton. Úgyhogy annyi időnk már nem volt, hogy megint autóba üljünk, és akkor 2 napot autózunk, így ide repültünk. Ami sokkal-sokkal gyorsabb, mert a repülőút Chicagótól Orlandoig kicsivel több, mint 2 óra. Persze 1,5 óra, akkor majdnem a reptértől a házunkig, és itt Orlandói reptértől ide ki Titusville-ig, ami itt van pár percre a Kennedy Space Center-től. De akkor is sokkal rövidebb idő, de viszont akkor időhöz vagyunk kötve, ugye, hogyha elhalasztják valamelyik indítást, és meg szeretnénk nézni, vagy van jegyünk rá, akkor aztán nem biztos, hogy tudunk másik repülőjáratra szerezni jegyet, illetve átkérni a régi jegyet a másikra, és még az se biztos, ugye, hogy akkor mikor indul, vagy mikor van az indítás, úgyhogy az autózás ilyen szempontból jobb, mert akkor megyünk, amikor akarunk, akkor jövünk, amikor akarunk, ha tovább kell itt lennünk. Nem gond, csak a szállodát kell elintézni, hogy legyen még 1-2 nap. Úgyhogy, de hát kipróbáltuk mind a kettőt, autózást, repülőzést, mindegyiknek van előnye, mindegyiknek van hátránya. Na hát nagyon örülök, hogy nincsen tömeg. Mondjuk átülhetünk a árnyékba, vagy nem, most már lekapcsolódunk, és akkor majd... Szerintem lapon kapcsolod, mert várjál, T-Mobile is meghalt most már, megmelegedett nagyon. Jó, akkor... A száj zsebesség igazán jó. Jó, akkor én elköszönök, és akkor olyan fél óra múlva fogunk a buszon lenni, és amikor sikerül esetleg rákapcsolódnunk és streamet adni, akkor majd visszaírunk a Discordon, hogy hé, megpróbáltuk megint, jó? Sziasztok, szia mindenkinek!